Ott van valahol a bejárat, és ez az összes autó már oda megy, de már itt kilométer hosszan állnak a dugóba, meg szerintem a város is lehet, hogy ezért van bedugolva, meg amúgy is reggeli dugó, de nézzek, hát itt mindenki eszméletlen. És ez pedig a München messze, hát a főbejárat felőli oldal. Hát ez gyakorlatilag egy olyasmi rendezvénycentrum, mint a Hungexpo Budapesten, csak hát sokkal nagyobb. Itt összesen 18 nagy csarnok van, meg még kinti kiállítótér is. Most ebben az esetben mind a 18 csarnokban lesznek kiállítók. Hát egyrészt az Intersolar napelemes kiállítás, aztán van egy akkus energiatárolós kiállítás, van egy elektromobilitásos, tehát ilyen elektromos járművek, meg nem is tudom mi a negyedik, ezek valójában mind összefüggnek egymással, de így szétválasztották azért tematikusan. A legnagyobb része az Intersolar, tehát a napelemes. Én a Wattcycle meghívására jöttem, ők az energiatárolós részen lesznek. Én főleg erre a két dologra fogok koncentrálni. Ma egész nap itt leszek, meg holnap is legalább egy fél napot, szóval hát így másfél nap alatt megpróbálom minél jobban bejárni az egészet, és hát nektek is megmutatni az érdekes dolgokat. Remélem minél több minden sikerül. Ce doit être une énorme dissonance cognitive pour lui, que le voile va bientôt tomber et que de vrai, d'authentique donnait voix le jour. Tisa mène de 20% et je ne sais plus ce qu'il y avait d'autre. Bejutottam, ez itt az A3-as csarnok, hát ma, ahogy mondtam, 18 csarnok van összesen. Most elindulok teljesen találomra, és akkor meglátjuk, hogy miket találunk. Itt egyből napelemtáblák vannak, a háttérben mögöttem 750 wattos panel, brutális nagy, embermagasságúnál nagyobb. Nézd meg ezt, ez például tök érdekes, hogy nem telibe van az egész napelemtábla, hanem a fényérzékeny részek között vannak átlátszó részek, és akkor így tulajdonképpen ilyen térelválasztónak is lehet használni. Részben átlátszik, látod, itt mutatja is, hogy egy ilyen falként használja. Ez is igazából egy jó ötlet, most nyilván annyival kevesebb a fénygyűjtő felülete, ahol nincsen, tehát egy nagyobb felületen tudsz ugyanannyi áramot gyűjteni vele, de igazából térelválasztó funkciónak is tök jó, mert nem határolja le teljesen a teret. Azzal együtt, hogy még csak most indultam el, azt már látom, hogy ez az egy csarnok is hatalmas, és ugye ebből van 18, eszméletlen sok gyártó van, ennek a nagy részét most nézd meg ezt is, soha nem hallottam róla, nem csoda, hiszen nagyon sok olyan beszállító cég is van, meg panelgyártó, akik Magyarországon nem is feltétlenül kaphatók, eszelősen sok cég van. Nézd meg, ez is baromi jó, hogy részben átlátszó, ugye ez olyan, mint amit az előbb mutattam, hogy ilyen csíkokban van benne a panel, ebben viszont az egészben van, mégis részben átlátszik. Ezek pedig tetőcserépként használható panelok, hát nagyjából ilyen normál tetőcserép méretűek, és ezáltal ugye maga a cserép helyett lehet felrakni őket, nem kell fölé egy tartószerkezetre szerelni a panelokat, hanem ez alkotja magát a tetőt. Az más kérdés, hogy ez árban valószínűleg sokkal drágábbra jön ki, mint az utólag felszerelt panelok, de hát ez is egyfajta megoldás. Meg az is látszik, hogy nem csak nekem jutott eszembe, hogy a kerítést is lehet csinálni napelempanelból, hanem gyárilag is csinálnak olyanokat, amik erre alkalmasak. Ott vannak nagyobbak is, ami csak részben fedett és bizonyos részben átlátszó. Úgy látszik, hogy ez is most egy gyakori téma, ez a nem teljesen fedett, hanem részben átlátszó panel. De ami az igazán érdekes, azok szerintem ezek, hogy nézd meg, ilyen tégla mintájú, meg kőfal mintájú, meg falpanel mintájú, jó, hát üveg a felülete, tehát tükröződik, de igazából ilyen mintája van, és ilyen falburkolatnak alkalmazható, és ez is napelempanel.
és az is látszik, hogy baromi vékony, látod? Tehát nincsen alumínium kerete, hanem ilyen maga ez az üveg, ez körülbelül egy ilyen 6-7 mm, és ennyi egy ilyen alumínium rögzítő profillal van felrakva, de magának nincsen kerete a panelnek. És az is látható, hogy folyamatosan a hatékonyság is javul. Itt már 27,3%-os hatékonyságról beszélnek. Hát nemrég még az ilyen 21-22 is jónak számított néhány évvel ezelőtt. Ez pedig aztán már tényleg mindennek a teteje, hogy ilyen mindenféle színben elérhetőek a panelok, így aztán tényleg bárki a saját interjőréhez, vagy a ház külső színéhez, vagy bármihez választhatja a megfelelő színt. És hát természetesen, ahol invertert, napelemtáblát, meg egyebeket használnak, hát oda kábel is szükséges, nyilván kábelgyártók is vannak a rendezvényen. És ami már itt egyből megfigyelhető, nyilván ez jól mutatja, hogy ebben az iparágban hát kik a meghatározó szereplők a világon, hogy gyakorlatilag a standok 90%-ában legalább kínai arcok vannak, nyilván azért, mert kínai cégek azok, akik itt a termékeiket bemutatják, hát ebben az iparágban jelen pillanatban nem nagyon vannak mások, akik meghatározó szereplők lennének. Itt azt mutatják be, hogy ha részlegesen letakarja a panelt, akkor mennyivel csökken a termelés, ott azzal a gazon, azzal a, hát nem is tudom mivel, polifóm darabbal hol letakarja, hol nem. Azt mutatja, hogy erre rárakta, a jobb oldalira akkor nem termel áramot, a másikra ugyanúgy rá van rakva, az akkor is termel, tehát sokkal jobban tűri a részleges árnyékolást, mint ez a jobb oldali. Hát ott most egyiken sincs rajt, most egyszerre mindjárt rárakják. És ennek megszűnt a termelése, az ugyanúgy termel. Itt pedig azt mutatja be, hogy természetesen a baloldali az ő paneljuk, ez az Aico napelemgyártó, az előbb a részleges takarási tesztnél is ez volt, és azt mutatja be, hogy hát bizonyos részleges árnyékolás és bizonyos fényviszonyok mellett az ő paneljuk akár 30%-kal kevésbé melegszik lokálisan, mint a más gyártóké. Látod, egy narancssárga cetlivel le van takarva egy rész, és itt azt mutatja, hogy a jobb oldali a 150 fokra melegszik, az övék az pedig csak olyan 90 fok körülre melegszik. Hát ez mind olyan technológiai fejlesztés, amivel egyre jobbak tudnak lenni a napelempanelek idővel. Most már igazából ebben az irányba mennek el a fejlesztések, én úgy látom, hogy hatékonyságnövelés, ilyen fél, meg 10%-okról beszélünk, meg ezek a fajta dolgok, hogy kevésbé melegszik, részleges árnyékolásnál is egy kicsivel többet termel, ezekkel lehet, úgy tűnik most már így kitűnni, vagy fejlődni, előrelépni technológiailag. Ez az Aico egyébként valami baromi nagy gyártó lehet, én nem találkoztam velük eddig, de ez az egyik legnagyobb stand ebben a csarnokban, legalábbis gigantikus, pedig hát nyilván itt a helybérletek is gigantikusak. Én erről a Tommatekről se hallottam előtte, bevallom, de gyakorlatilag mindenük van, nézd meg, az akkumulátortól kezdve a kisebb méretű, meg az igazán nagy inverterekig. Itt van például ilyen hajlítható panel, érdekes egyébként, ilyen rücsi felülete van, egészen mutatom itt az ilyen
baromi nagy regszekrényig, ez is saját termékük, amiben ezekből az akukból azt mondja 2, 4, 6, 8, 10, 12, 13-at vagy 14-et be lehet rakni, az oldalára rábigyezteni egy ilyen baromi nagy invertert, és akkor ez így kompletten egy így lerakható, és akár én el tudom képzelni, hogy ez így akár kültéren is elhelyezhető, és azért ez így nagyon bőven egy nagy háztartásnak az ellátását is tudja egy ilyen fedezni, meg itt még az is látszik, hogy rendes napelem paneljeik is vannak, szóval teljesen komplett szolgáltatást nyújtanak, hát nagyon sok ilyen cég van. Itt egy olyan berendezést demóznak az urak, ami valami fajta ilyen optikai, mint egy távcső, ahhoz hasonló készülék, amivel elvileg a funkcionalitását lehet, tehát a jól működését lehet vizsgálni a napelemeknek, méghozzá úgy, hogy ott van az ábrán, hogy fönt van a tetőn a panel, nem kell leszedni, és ezzel a valami lézeres berendezéssel ránézve elvileg meg lehet állapítani, hogy jól működik-e, vagy sem. Also hier ist unser Sender, eben unser Lehrer, hier hinten ist unsere TV-Anlage. So, okay, ich halte das Mikrofon da. I gave you the reply today, so we are. Na hát ez meg a nagy energiaigényekre való megoldás, ilyen konténerek, gyakorlatilag szabadon bővíthető darabszámú konténer formátumú ilyen energiatároló állomás, gigasok akuval a belsejébe, nyilván nem háztartások, hanem cégek számára, vagy akár települések ellátására is szerintem alkalmas lehet olyan helyen, ahol egyébként nincs normális áramellátás és szükséges a hatalmas tárolókapacitás. És természetesen a napraforgóra is van gyári megoldás, nagyon brutális panelmozgató, ami nyilván a hatékonyságot azáltal tudja növelni, hogy mindig a megfelelő dőlésszögben tartja a panelokat. És ha már energiatermelés, akkor a Rolls-Royce sem marad ki. Nyilván nem napenergia, hanem hát szerintem ez valószínűleg dízelmotor. Az más kérdés, hogy régebben a Rolls-Royce repülőgépmotorokat gyártott, úgy tűnik, hogy a motorgyártó részlegüket azóta sem adták fel, ez valami gigantikus motor, ami feltehetőleg ilyen kiegészítő energiaforrásként használható olyankor, amikor nincs kellő napsütés, akkor be lehet röffenteni egy ilyet. Nyilván ez nem ekkora, ez egy makett, mindjárt megnézem, hogy ez milyen méretarányú. És itt Legóból pedig egy ilyen komplett telephely, szélerővel, napelemtáblákkal, konténerbe rejtett energiatárolókkal, sőt még daruval is, ami éppen behelyez egy ilyen konténert. Na és az ilyen nagy akuknál már az is egy szempont, hogy nyáron például a megfelelő hűtés meg lehessen, főleg ha egy ekkora gigadobozba vannak beépítve. Ez egy olyan doboz, ami nem csak az akukat tartalmazza, hanem egy folyadék hűtő modul is van benne, és itt látható, hogy mindegyik akku külön rá van kötve, és így a hűtése is meg van oldva, és így nem fog nyáron sem túl melegedni. Hát ügyes megoldás, de igazából ez egyszerűen elkerülhetetlen az ilyen nagy. És ez is olyan, hogy így egy az egybe telepíthető. Now, what's happening now? This is happening basically
this and next month. The completion of the feeder system and the initial network upgrades happen. So that's where we're at. I think this is going to be an interesting thing. If you look back, Na és végre találtam egy nátrium-ion akkus céget is. Ez hát még viszonylag új technológia, remélem, hogy hamarosan tömegesen el fog terjedni. A legfőképpen itt azt emelik ki, hogy ugye ez egyáltalán nem hajlandó vagy hajlamos a felrobbanásra, -40 fokig tud működni, és nem szükséges a számára fűtés, és 10.000 töltési ciklust is bír. Általában a vasfoszfátra olyan 6000-et szoktak mondani, tehát ez még a töltési ciklusok számában is jobb. Itt megmutatták, hogy ez a legnépszerűbb termékük, ez ugyanúgy méretben is egy olyan rack méretű, mint amit most legutóbb mutattam be egy videóba, a Wattcycle-nek a vasfoszfát akkuja, és ez is ugyanúgy 100 amperórás és 51,2 voltos, tehát gyakorlatilag azzal megegyező méretű. Hát azt mondta itt a hölgy, hogy ez nagyjából olyan 1000 eurós áron kapható, hát az egy picivel drágább, mint a vasfoszfát, de igazából ez már nem nagy árkülönbség. Meg természetesen gigantikus olvadóbiztosítékok. Ez a szélső, ez például 630 amperig alkalmas. One of the main highlights is combining the dedicated energy storage interface at the inverter with the DC-DC converters. Always been a strategic market for solar, and we have been investing here for the past decade, and with all storage manufactured by Bloomberg. 新能源跑出绿色产品的加速度，今天每一位各位同心同行，共创共赢。 And we wouldn't be able to have these achievements without the support and Most körülbelül 3 órája vagyok bent a kiállításon, és hát azért eddig már láthattatok néhány dolgot. Egy valamit biztosan tudok állítani, hogy amit kiállításra kerül, annak a 5%-át vagy néhány százalékát fogom csak tudni maximum megmutatni, meg az is teljesen véletlenszerűen lesz, mert amiket mutattam, például a félig átlátszó napelemből, vagy a bármelyik technikai megoldásból több gyártónak is volt, nem fogom mindegyiket megmutatni, hanem éppen ahogy sétálok és megakad a szemem valamin, arról tudok csak beszélni. Itt tényleg, hát nem tudom, ez a csarnok is, hát egy ilyen több száz méterszer több száz méter méretű, eszméletlenül nagy, itt összesen nem tudom elképzelni, se tudom, több ezer kiállító van. Olyan kültéri világítási megoldások, ami egyben a napelem és egyben maga a lámpatest, van olyan kisebb méretű is, itt ez pedig 1,6
komoly napelem van rászerelve egy ilyen világítótestre. Feltételezem, hogy ez utcai, közületi világításra szolgál. Olyan elektromos autó töltő állomás tulajdonképpen, amiben itt van maga a töltő, és mellette egy ilyen hatalmas akupak. Nem csak az akuból tölt, tehát azt írja, hogy battery assisted, tehát akku rásegítéses töltőállomás, 240 kW-os töltésre képes, de ehhez kell az, hogy ugye az akut mint egy puffert használja, abból kiegészíti. Nyilván van valamekkora hálózati betáplálása, de az nem tudná ezt a töltőáramot vagy töltőteljesítményt, és ehhez egészíti ki az akku, ami aztán, amikor nincs rajta az autó, ami töltődik, olyankor az akku visszatölti magát, és amikor viszont autót kell tölteni, akkor az akku segítségével tudja a sokkal nagyobb töltési sebességet. Ilyen a DEI-hez hasonló kinézetű inverterekből nagyon sok van, tehát nem tudom, ez legalább már a 10-15. gyártó, akinél ilyesmit látok, így felépítésre, meg kinézetre is nagyon hasonlóak, úgy tűnik, hogy ez a design ilyen általánossá vált, ez a leggyakoribb ilyen lakossági felhasználásra is szánt inverter kinézet mostanában. De ahogy láthatod, ennek a cégnek is vannak sokkal nagyobb igényeket kiszolgálni képes megoldásai is. Többen írtátok hozzászólásban, hogy mi érdekelne benneteket, és azt írták, hogy az ilyen erkély napelemrendszerek, vagy hát ilyen plug and play szerelés nélküli rendszerek, na hát itt van ez. Ez egy olyan akku, ami valójában önmagában tartalmazza az invertert is. Itt a képen látszik, hogy a fickó ül a nappaliban, és itt a konnektorba be van dugva az akku, és feltételezhetően ezen keresztül ad áramot a háznak. És ilyen különböző kivitelben van, ez például ilyen modulokból egymásra rakható és ezáltal bővíthető, és akkor itt mutatja, hogy egyszerűen csak bedugod a konnektorba. Hát ez sajnos Magyarországon nem szabad, ugye, hogy úgy rácsatlakoztatni egy akut vagy egy rendszert, hogy bedugod a konnektorba és azon keresztül adjon be áramot, de ezt Németországban például szabad, még az Aldiban is kapható volt ilyen úgynevezett erkély napelemrendszer. Na, ezek ezt tudják, és akkor itt mutatja, hogy közvetlenül, itt van egyébként, mutatom a készüléken is, közvetlenül is tud napelemet fogadni, és azt egyből eltárolja, és utána gyakorlatilag egy villásdugóval a konnektorba csatlakoztatva pedig elvileg el tudja látni a lakást árammal, de ahogy mondtam, ez sajnos Magyarországon ez nem szabályos. Jelenleg ilyet nem szabad csinálni. Igazából én azt remélem, hogy ez változni fog, mert ennek egyébként lenne értelme, mert ez tényleg baromi egyszerű, egy ilyen dobozt leraksz valahol a szobába, az erkély korlátra kiakasztasz néhány napelemtáblát, azt rákötöd, egy villásdugóval bedugod a konnektorba, és akkor, ha más nem, akkor ilyen UPS-ként, tehát áramszünet esetére el tudja látni a lakást. És ami még nem volt, hát napelem tábla tisztító berendezés. Itt 4 darab ilyen gigantikus tábla van kirakva, az a mutatja, hogy nyilván ez napelemparkok számára alkalmas, egy ilyen lánctalpas önjáró kütyű, hogy most ezt mi mozgatja, meg milyen vezetékekkel hova kell rákötni, az egyelőre nem derült ki a számomra, de az ilyen nagyüzemű napelem tisztításra is van technikai megoldás.
És arra is van megoldás, hogyha például tetőként akarsz használni napelemeket, akkor ugye azokat bizonyos 1-2 centis távolságra kell őket rakni, mert ott vannak a rögzítő profilok köztük, de van erre ilyen szigetelt megoldás, amivel ezeket a köztük lévő réseket le lehet fedni, és akkor így az egész felület egy egybefüggő vízálló felületet alkot. Ezt lehet, hogy én is alkalmazni fogom majd, utána nézek, hogy ebből nálunk Magyarországon milyen kapható-e, meg milyen verzió kapható, hogy azt az előtetőt, amit napelemekből akarok megcsinálni, azt így összeszigetelni, és akkor köztük a réseken se folyik be a víz. És ez pedig nem napelem, hanem egy olyan tükörrendszer, aminek a közepébe például egy ilyen csőspirált lehet tenni, és koncentrálja oda középre a napsütést, és ott viszont nagyon nagy hőt lehet vele előállítani. Specifikus célokra alkalmas berendezés. Ez például ismerős lehet, ugyanis konkrétan erről a 2400 wattos Fossibot Power Stationről volt már korábban videóm, de hát az látszik, hogy nagyon sok kisebb-nagyobb Power Stationjük van még ezen kívül, meg egészen nagy akuik is vannak, tehát itt vannak a háttérben a napelemrendszerhez való akuik, meg olyan cuccuk is van, ami úgymond ilyen erkély napelemrendszerhez alkalmas. Ja, és azt meg sajnos láthattátok, hogy milyen gyakran vibrál a kép. Egyszerűen nem tudom úgy beállítani a kamerát, hogy ezt kiszűrje, ugyan tud a kamera automatikus, meg 50 és 60 Hz-es ilyen vibráció kiszűrést is, de egyszerűen olyan, most néznek itt mögöttem láthatod, hogy gyakorlatilag végtelen számú stand, mindenkinek valami másmilyen fajta LED-es világítása van, és egyszerűen nem lehet úgy beállítani a kamerát, hogy mindenhol jól legyen, és ezért egyszerűen van, amikor vibrál a kép, mert a maga a világítás, a LED pont úgy vibrál, hogy így belelátszik a kamerába, ez szabad szemmel nem látható. Ez pedig egy olyan berendezés, ami elvileg a havat szedi le a tetőről, megakadályozza, hogy összegyűjjön a tetőn, a napelemeken a hó. Ezek pedig olyan drónok, ott van egy nagyobb, és itt van egy kisebb is, amelyeket kifejezetten arra fejlesztettek ki, hogy napelemtáblákról, nyilván ez is napelemparkokban nagy felületű egybefüggő napelem rendszereknél hasznos, hogy ezzel le lehessen tisztítani, le lehessen mosni róla a port, nyilván ezáltal javítva a termelést, hogy ha nem lesz koszos a napelem, akkor nyilván többet termel, de hogy erre már speciális drón is van, ezt nem gondoltam volna. És itt az alján látszik valamilyen szivattyú rendszer, felteszem, oda lehet valahogy valamilyen tartályt csatlakoztatni, ide meg valamilyen mosófejet, és akkor a szivattyúval nyilván tudja valahogy nyomni a vizet. Ezen a nagyon látszik, hogy beépített tartálya van még hozzá, meglehetősen nagy, ez így ránézésre van, hogy 30-40 literes tartály. Meg az is látszik, hogy ezért látod, ez is 3D nyomtatott, meg elég sok alkatrésznél látszik, hogy valószínűleg ezek nem túl nagy szériás dolgok. Egy része 3D nyomtatott, meg a többi is még ilyen. Hát nem annyira kifinomult design, mint mondjuk egy DJI drón, de nyilván ezek sokkal kisebb példányszámban is kellnek el.
Ez pedig egy olyan komplett gépcsalád, ami az ilyen nagy napelemparkok karbantartására alkalmas. Ez itt például, ami itt van előttem, ez egy Homaro. Ott a háttérben van olyan is, majd megmutatom, ami fűkasza, ez valami fajta kamerával felszerelt kütyű. Ez például egy ilyen alternáló kassa tulajdonképpen, amivel a füvet lehet nyírni. Ez pedig egy még durvább, ugyanis itt a felnyitható teteje alatt egy drón is lakik, amivel meg gondolom, hogy ellenőrizni lehet a terepet, meg gondolom ezek a kamerák is arra szolgálhatnak, hogy ez automatikusan be tudja járni a terepet, és ellenőrizni, hogy minden rendben van-e. Sőt, olyan is van, ami magának gyakorlatilag a tartószerkezetnek az építését is meg tudja oldani, csavarozni. Ez itt éppenséggel most például azt imitálja, hogy hogyan lehet egy anyát rácsavarni. Ez pedig egy távirányítós, hát én nem is tudom, talán cölöpverő gép, ami kint a területen ugye a tartószerkezetnek a cölöpjeit leveri. Valószínűleg ez valami önjáró robot, amit innen lehet irányítani egy ilyen, hát körülbelül ilyen PlayStation távirányítónak tűnő dologgal. Hát és itt van maga a gép is, az előbb ugye az egy szimuláció volt, amit irányított az ember. Ez meg így ekkora. Thank you. De persze ilyenből is van több gyártónak nagyon hasonló gépe. A különböző tartószerkezeti elemek gyártóinak a kiállított cuccaival is meg lehetne tölteni egy egész csarnokot. Nem egy csarnokban vannak, de rengetegféle, mindenféle tartószerkezet mindenütt. Iszonyat, hogy ez mekkora. Hát olyan, maximum a felébe voltam a csarnokoknak. De láthattátok, hogy van olyan több egész csarnok, ami például ilyen tartószerkezetekkel van tele, meg tartószerkezet építőgépekkel, meg segédeszközökkel, meg ilyenek. Azok nem igazán érdekesek nekünk ilyen otthoni, saját magának napelemet építő embereknek. Az elektromos autós részen is voltam, egy kicsit belekukkantottam, de hát igazából abban se nagyon. De iszonyatosan hatalmas ez a terület. Most még a Dejét megkeresem, az pont a tök átellenesen a másik oldalán van a területnek, mint ahol az előbb befejeztem a nézelődést, de szerencsére az a kijárat közelében van, úgyhogy odáig gyorsan bemegyek, megnézzük, hogy van-e valami újdonság, amiről még nem tudunk, aztán akkor szerintem mára ennyi. Holnap meg még jövök vissza a Wattcycle-hoz. Voltam már ma náluk, Szelli a kapcsolattartójuk fogadott is, megmutogatta, hogy mi van, de ezt holnap élőben mutatom meg. Hát ez nektek, amikor ezt a videót nézitek, akkor már nem holnap lesz, hanem egy-két héttel ezelőtt, de ebben a videóban is bent lesz. Na, megtaláltam a Dejét, tehát az egyik legnagyobb stand, azért az elég durva, meg az egyik legnagyobb inverter is, amit eddig láttam. Ez kérlek szépen, ugye egy 125
kW-os inverter, hát eléggé hasonló, ugyanúgy néz ki, a kijelzője, a kezelőszervei, de ugyanaz, mint ami nekem van otthon 2, csak hát ez nem az a méret, várjál, megpróbálok ideálni így mellé, hogy ez mekkora, egy ilyen 2 ember méretű. Az alján látszik, hogy hát én nem is tudom, 8 vagy 10 stringet tud kezelni, de várjál, kezemmel mutatom, hogy ez a ki meg a bemenő kábel vastagság, tehát hogy 125 kW-hoz már azért kell némi vastagság a vezető keresztmetszetben. Nekik is vannak ilyen hordozható, ilyen Power Stationhoz hasonló egységeik, ami közvetlenül, hát szerintem valószínűleg napelemet is tud fogadni. Aha, itt van, látszik, hogy 4 stringet tud fogadni, pedig ez nem egy nagy eszköz, és akkor 230 voltos kimenete is van. Ez pedig konkrétan az egyik, amilyen otthon van, és ennek a testvére, ez a 6 kW-os, és ennek a tesója az 5 kW-os, másik ugyanilyen, ami van otthon. De itt láthatod, hogy hát hasonló nagy tesók vannak sorban, ez például 18, 20 és 50 kW-os méretben is vannak ezek, hát az már egy igen komoly háztartás ellátására is alkalmas. És itt meg a 16 kW-os akku, amilyet most nemrég mutattam be, ilyen kerül az új napelemrendszerbe otthon. Pont ez a kijelzős modell. Nekünk, nem tudom, láttátok-e a napelemrendszerekről készült videót, ez már a második napelemrendszerem lesz, ide berakom a linket, nézzétek meg. És itt meg a legújabb modell, itt ki is írták, hogy New, ez egy 12 kW-os egyfázisú. Hát az látszik, hogy a különbség az, hogy ugyan itt is nyomógombok vannak, de azok máshogy néznek ki. Nem tudni, hogy a kijelző felbontása változott-e, mert az nincs beüzemelve, meg az, hogy igazából ugye amilyen nekem is van, annak az egész oldala, meg az eleje, meg mindene fém, ennek ez a fehér része, ez lehet, hogy fém, de itt elől ez a fedél, ez viszont műanyag, de egyébként oldalról nézve eléggé ugyanolyannak néz ki ezek a gigantikus hűtőbordák. Ez lehet, hogy ugyanaz, szerintem nem sokat változtattak rajta, hát ez ilyen dizájnbeli modernizálás, meg hát ugye azt nem tudni, hogy például maga az irányító szoftver az mennyiben modernizálódott. Itt egy ilyen plakátot találtam ezekről a legújabb inverterekről, és azt írja, hogy Smaller, Lighter, Higher Power Density, tehát hogy igazából kisebb és könnyebb lett, valószínűleg másban nem nagyon különbözik. A könnyebbségnek meg biztos az egyik oka, hogy például az eleje műanyag, mert látod, a kijelzőképe az ugyanaz, szóval valószínűleg belülről meg funkcióiban igazából nem sokat változott. Na és ez meg itt az igazi mindent egy helyen gyártás, a BYD, aki ugye nem csak hogy akukat, invertert, meg mindent is gyárt, hanem aztán a saját akuit meg belerakja a saját gyártmányú autóiba, és így eléggé olcsón meg tudja oldani az akku problémát. Valójában jól néz ki ez az autó szerintem. Na, 24-e szerda, visszatértem, a mai nap már csak a Wattcycle élő bejelentkezés van vissza, meg persze csinálok náluk vágóképeket is, de nézd meg itt az északi bejáratnál milyen szökőkút van, ez egy ilyen, hát ide állok mellé, egy ilyen nálam jóval magasabb golyó, nem hiszem, hogy tömör kőből van, bár ki tudja, az a lényeg, hogy így forog,
és mert szerintem, hogyha tömör lenne, akkor ez egy 10 tonnás folyóbb is, de persze ki tudja, bármi lehet. Na, megyek be. Idén az Intersolarra 3 különböző újdonsággal készültek a Wattcycle-nél. Ez az egyik. Egyébként mutatom, hogy pont ilyen 314 amperórás mini van nekünk most a lakókocsiba. Ez kapacitásra ugyanazt tudja, de hát annyiban különbözik, hogy ez valamivel alacsonyabb, mivel ebbe alapból fektetve vannak belerakva a cellák, és ezáltal sikerült azt elérniük, hogy beférjen a lakójárművekbe, a lakóautókba az anyósülési alatti akutároló helyre, meg ez még annyival nyújt többet, mint az a másik fajta, a régebbi típus, vagy hát másmilyen alakú típus, hogy ez self-heated, tehát saját fűtéssel rendelkezik, ami azért jó, mert ugye az ilyen vasfoszfát akuk 0 fok alatt nem hajlandók venni a töltést, viszont amelyiknek saját fűtése van, az megcsinálja azt, hogy amikor töltést kap, akkor először felmelegíti magát 5 fok fölé, és akkor utána már simán lehet tölteni, és egyébként ez egy olyan, és meg még abban is különbözik, hogy ez fémházas, míg ezek pedig műanyag burkolatúak, tehát ez valószínűleg strapabíróbb, egy olyan 10%-kal kerül többe, mint ezek a műanyagok, és most már ezt is lehet rendelni. Ez 250 amperes BMS-sel van szerelve, míg ezek 200 amperessel, ugye ezáltal ez egy olyan 2500 wattos kimenőt tud, ez meg körülbelül olyan 3000 wattot, tehát még ilyen szempontból is továbbfejlesztették, és mondom, ez most olyan 10%-kal kerül csak többe. A másik újdonságuk az ilyen nagy napelemrendszerekhez való akuk, ez például ez a gigantikus itt mellettem, ez egy 32 kWh-órás kapacitású, 15 kW maximális kimenő teljesítményre képes cucc. Hát ez egy gigantikus nagy dolog, 1,6 millió forint körül van ennek az ára, nagyjából 250 kilós. Ennek a fele mérete, tehát 16 kWh-órás és 5 kWh-órás is van ugyanilyen formában, színes érintőkijelzővel, vasfoszfát cellákkal és aktív balanszerrel. A kijelzője egyébként meg a funkcionalitása ugyanaz, mint ennek a regbe szerelhető méretnek, egy ugyanilyen volt már nálam teszten, sőt most is ott van otthon, annak a videóját meg tudjátok nézni ide a sarokba kattintva. A kijelzője meg az egyéb dolgai azok ugyanazok, csak hát na, ez egy nagyon-nagyon más méretkategória. Na és a harmadik újdonságuk, amit pedig ide hoztak a kiállításra, az ez a 2 gigantikus és dizájnos doboz. Ezeket ők ilyen all-in-one balkoni egységeknek hívják. Itt van Balcony Energy Storage Unit. Hát annyiban nem all-in-one, hogy a napelemet, hogy fogadni tudjon, ahhoz kell hozzá egy mikroinverter, de egyébként az akut és a 230 voltos AC invertert is tartalmazza. Ez a kisebbik doboz, ez már most előrendelhető, olyan 500 000 forint körül van az ára, de 10 kWh-órányi akku van benne. Na most, hogyha belegondolsz, hogy az 5 kWh-órás regbe szerelhető akkuból 2 darab, az majdnem 700 000 forint, ebből a 10 kWh-órát megkapod 5 ér plusz az inverterrel együtt. Tehát valójában ez ilyen szempontból sokkal jobb vétel, és akkor ez tudja azt, hogy egyrészt van olyan bemenete, ahol egy mikroinverteren keresztül napelemet tud fogadni, és a másik oldalon pedig van 230 voltos kimenete, tehát valójában ezt rákötöd a napelemre, lerakod valahova az erkélyre, akár vagy a szobába, vagy bárhova, és tulajdonképpen egy applikációból vezérelhető, és itt a kimenetén keresztül pedig, hogyha szigetüzemben használod, akkor rá lehet kötni tulajdonképpen bármilyen fogyasztót, de ez azt is tudja,
hogy ezen a kimeneten keresztül a konnektorba be lehet dugni, és akkor ellátja az egész házat. Hát ez Magyarországon csak szigetüzemben szabályos, de itt Németországban ez úgy is szabályos, hogyha közben a ház rendszere áram alatt van, és ez automatikusan érzékeli, amikor a bejövő áram megszűnik, és akkor mint egy UPS-ként átvált, és onnantól kezdve meg ő látja el a házat árammal. Hát sajnos ez Magyarországon nem szabályos, de szigetüzemben használható.